Apa fogja a vállam, hogy kelj fel, és látod, rohanunk a pával kéz a kézben, úgy, ahogy volt, mint a mesében, vagy egy versben búcsúzóul egy kis beszéd, hogy a fiú elment a csészébe felhőt töltve még. Az égból csöppent ma a poharamba, apa nem szól, látott haragba vagyunk, a reggeli telik kisírt szemmel, csukok ajtót még, bejön a reggel, hát látod, ma így vagyunk mi apával, én apa kisírt szem, meg pár dal, mintha szívből jövő kalapálás volna. Most úgy ütik kezével, az ajtót dalolva, ébred a rádió és apának, mindegy, hogy ki mit mér, kalapálgat. Szóval a fiú most így érezi ráttal, szíve egy darabját a kávé mellé kínálja. Ami titkok, olyan titok, amivel mindenki számol. Szégyen inkább, nem is titok, szégyenünk is minket mással. Úgy néz ki, mint te meg én, és nyilvános, sőt, közügy majdnem. Sérthetetlen kerekérzés, jó ritmus, hibátlan hangne. Szeret minket a szégyenünk, mert ő mások aggodalma. Éppen ezért marad velünk. Mi lennénk jogos jutalma? Ott fürözteti meg magát, ahol bennünk ül a semmi. Abban mossa fakóját, onnan suttogja, hogy ennyi. Ő az anyád terhes szeme, ő a kórházi folyosó, ő a sokadik tűhegye, ő a mindent kikotyogó, a komor középkorúság, ő a társas naív magány, vagy a meghajolt valóság, ultrahang, és örök talány, bennünk fölözti meg arcát, és benne mi magunk vagyunk, és amikor víz is arcát,